Egyre jobban közeleg a következő Brawl Talk, és ezzel együtt a legújabb Brawl Stars update is. A mai napon elmondom, hogy pontosan mikor várható a legeslegújabb Brawl Talk, illetve a legújabb karakterről, az új season témájáról, a ládák visszatéréséről és sok más érdekességről is lesz szó, úgyhogy mindenképp tarts velem, ha nem akarsz lemaradni. Amit már biztos többen észrevettetek és láthatok, az a legeslegújabb Brawl Stars animáció, illetve a legújabb Brawl Stars update, ami megérkezett. Ugye új modifierek vannak a Rankedbe, új Brawl Pass season van és rengeteg különböző érdekes dolog, de ugye szokásos módon megérkezett az animáció is, aminek a végén egy eléggé durva dolgot látunk, ugyanis konkrétan lemegyünk a víz alá. Utolsó képkockákon egy ilyen kép tárul a szemünk elé, és lehet, hogy ez nektek még így elsőre nem mond semmit, de egy nagyon-nagyon-nagyon durva dologra utal. Bizonyára többen ismeritek a SpongeBob kockanadrág nevezetű mesét, aminek az egyik főhelyszíne a Bikini Bottom, azaz Bikini Fenék nevezetű helyszín, amire hogyha rákeresünk, akkor... Szóval amire, hogyha rákeresünk, akkor néhány furcsa képen kívül megkapjuk magát a SpongeBob egyik fő